összetöri magát! És Lewis Hamilton megcsinálja! Lewis Hamilton megcsinálja! Na, itt vagyunk Amerikában, méghozzá Austinban, ahol megkezdjük a időmérő edzést, annak is az első részét, a Q1-et. Ezeket még a kemény keverékkel mentük. Láthatjuk is itt a gyorskört. Igazából itt nem is akartam nagyon meghajtani az autót, mert a legjobb 16-ba való jutásért ment csak a harc. Ezért úgy döntöttem, hogy egyetlen egy gyors kört fogok csak menni, ezzel is kímélve a gumit, netán a futamra majd kellene, esetleg vagy szükség lenne rá. Az egész hétvégére száraz időt jósoltak, úgyhogy nemigen fog beleszólni az eső ebbe a futamba. Nem várható semmiféle zápor. Hosszú egyenes felé megyünk most, ez egy nagyon-nagyon fontos fékezési pontot kell megtalálni ahhoz, hogy bevehessek itt a következő kanyart. Az egyik Marussia van előttünk. Jules Bianchi lesz, aki szintén gyors körön van, de nem nagyon figyelte a visszapillantó tükröt, és éppen ezért gyönyörűen rám húztam. Hopp! Ezt nem is értettem Bianchitól, hogy ez miért kellett. Na mindegy! Mi aztán tovább jutottunk szépen az első helyen, ez az 1.42.5.13-as idővel. Ez így is maradt végül is. Ami meglepetés az, hogy Perez kiesett, illetve Bianchi azért is manőverért kapott egy 10 rajthelyes büntetést, ami mondjuk az ő neki is nagyon nem számít semmit, mert úgy egyébként is a 22. helyről indult volna. Na de most már itt van a Q2. Itt már elővettük a lágyabb közepes gumit. Ugye erre a pályára a keményet és a közepes lágyat hozta Pirelli. Nagyon érdekes ez a csiki-csukis kanyar kombináció, az, hogyha nem jól találjuk el, rengeteg időt lehet ám veszteni. Igazából nekem megint nem nagyon tetszik ez a balra-jobbra-balra jó. Nem tudom, ez Herman Tilkének miért jön be ennyire, hogy ez a állandó balra-jobbrázás. Ugye ott Indián is, ugye a hátulja, a harmadik szektorban is ugyanilyen balra-jobbra kanyar kombinációk vannak. Itt, az egyik Force India és az egyik Toro Rosso engedett el Ricardo. Hál' Istennek ők nem tartottak fel. Ugye itt már a legjobb 10-be való bejutásért ment a harc. Ez van a pálya hátsó része. Innen egy hosszú jobbosból, majd utána egy balosból érünk a boxbejárat, illetve a célegyenes felé. Így van, itt a balos, és itt a célegyenes, itt egy picit megcsúszunk,
de még így is elég ez az 1.42.279-es idő ahhoz, hogy elsőként mehessünk tovább a Q3-ba. És még az olyan sem tartott el minket. Ami meglepetés, hogy Pastor Maldonado gyönyörűen tovább jutott a Q3-ba. A Williams-szel kicsit ilyen meglepetésszerű volt. Ő az egyetlen, aki úgymond egy kicsit kilóg a sorból, illetve Hamilton az, aki abszolút nem jött ki gyors körre, ott valami technikai hiba lehetett. Ez pedig már most a Q3. Egy újabb, friss garnitúra lágyat raktunk fel. Annyira nem vészes gumi fogyasztásilag ez a pálya. Nekem mindösszesen 7%-ot evett meg a gyors és a levezető kör alatt a gumiból, úgyhogy 93%-osra koptatta le az új lágy gumikat, ami egyáltalán nem mutató szerintem rossznak. Itt van a DRS pont, ahol nyithatjuk ugye a hátsó állítható szárnyat. Előttünk elég nagy a tömeg. Kilenc autó is megy előttünk, de minket ez nem zavar. Az előírt helyezés az a 8. volt. Hát mi ezen azért jóval túltettünk. Räikkönen egyelőre a leggyorsabb kör, 1.42.451-jel. Ha már is átvette Vettel, 1.41.808-al. Itt elhibázzuk a célegyenesre való ráfordítót, de így is elég, hogy a 1.41.638-al megverjük Vettelt 170 ezreddel. Így aztán mind a Q1-ben, a Q2-ben és a Q3-ban is sikerült egy megfelelő időt menni, és megmondom őszintén, nagyon örültem, hogy Vettelt sikerült megverni. A második szektor az jobb volt, illetve én úgy tudom, a harmadik szektora is jobb volt. Úgyhogy még lehetnek meglepetések, de az első szektorban brutálisan sokat veszik. Na mindegy, hát majd meglátjuk, hogy hogy alakul. Egyedül Pastor Maldonado lógott ki egy kicsit a sorból, ő nagyon-nagyon rossz időt ment már itt a Q3-ban, de végül is holnap akkor így a 10. helyről tud majd elrajtolni. Itt pedig a Park Fermé, itt örülünk. Egy újabb pol. Meglátjuk, milyen futam lesz. Na, addig is legyetek jók, sziasztok!